atomerőmű irányítása egyszerűbb, mint egy Windows fölinstallása. A vírusok napjainkban egyre komolyabban terjednek, multiplikátor hatással növekszik a elérések száma. Visszapattanó e-mailek ezreit kapjuk meg. Elegem van, sok volt. Segíts, itt vannak a vírusok. Lazíts, Alien. Lazíts. Lélegezz be, mélyen, tarts bent, fújt ki. Tudom a megoldást, Alien. Az a baj a mostani vírusírtó programokkal, hogy az események után kullognak. Minden egyes alkalommal, valahányszor új vírus jelenik meg, le kell tölteni az új adatbázist, a frissítést, hogy megismerjék őket és védekezni tudjanak. Lélegezz be, tarts bent, fújt ki. Lazíts. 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 A legsikeresebb vírusok, tehát amik a legjobban terjedtek, azok az emberi butaságon alapultak. Tehát azok informatikailag nem voltak túlvállók. Egyszerűen csak azon hétköznapi titkárnők számára jelentettek veszélyt, akik még gondolkodás nélkül nyitották meg a dokumentumokat, küldözgették el másnak, és ezzel fertőzték meg gyakorlatilag az egész munkakörnyezetüket, baráti köröket. Mindenkinek, akinek egy kis esze volt, az nem nyitott meg ugye az e-mailben érkező vírusokat. Még a székben is benne vannak a vírusok. Nem foghatom meg őket csak kesztyűvel. Én nem akarok vírust. Se a stúdióban, se a kamerákban, se a televízió képernyőjén. Persze jön majd az injekció is. De úgyis jönni fog az injekció. Mindig jön. Itt is van. Nyugodj meg, nincsen baj. Yeah. Are you all right, Mr. Romo? Yeah, I'm straight. Hey, you don't look so hurt. Doktor úr, mit kell még tudnom a vírusokról? A vírusok olyan számítógépes programok, amelyek átveszik a gazdagép irányítását, és ráveszik azt, hogy terjesszék őket. Ez volt az első mondat. Vannak olyan vírusok, amit ki sem kell nyitni ahhoz, hogy aktiválódjon. Miután a vírus aktiválódott, átveszi a vezérlést a számítógép fölött, és megpróbálja elérni, hogy ez a számítógép mindenféle más gépekre elküldje azt, megpróbálja magát átszázni, olyan módon, mintha egy barátunktól kaptunk volna egy kedves e-mailt, esetleg fényképekkel vagy más érdekességekkel fűszerezve. Gyanútlan felhasználó ezt kinyitja, és már is megtörtént a baj. A féreg behatol egy számítógépbe egy hálózati kapcsolaton keresztül, ott berendezkedik, befészkeli magát, majd pedig ráveszi ezt a számítógépet, hogy hasonló módon más számítógépek hálózati kapcsolatát támadja meg, és ugyanott ott is befészkelődjön és tovább terjedjen. Az európai emberek nagyon buták, nagyon könnyű őket lóvá tenni. Hiszen vírust bárki tud írni, ezeket akár elemi osztályos tankönyvekben is az informatikában megtalálhatja az ember. Különös tekintettel, hogy az európai fehér emberek nagyon kíváncsiak, bármire rápattintanak, hogyha attachment-be csatolmányba kapnak egy e-mailt, a férgek és egyéb dolgok szinte hetente taszítják őket a fergeteges pokolba. Nézzük meg, hogy a tévében mit mondanak a vírusokról. Kedves nézőink, ma a vírusokról lesz szó. A vírusírtó programok jelenlegi működési elve minták felismerésére alapul. Sajnos a vírusírtók csak az egyedit képesek felismerni, az általános többnyire nem. A programok tudása a múltra épül. Ha a vírusok adatbázisa nem tartalmazza egy károkozó leírását, akkor nem is képes elbánni vele. Ilyenkor védtelenek vagyunk,
Egy új vírus bármikor letörölheti adatainkat. Ma a vírusírtóipar foglyai vagyunk, és hiába fizetünk a programokért, nem kapunk igazi védelmet. Várjuk a napot, mikor mindenki felismeri, hogy ezek a programok hibásak, mert minden új vírus megjelenésekor javításra szorulnak, és csak korlátozott védelmet képesek nyújtani. Miután a vírusírtó programok gyártóinak leáldozott, utána meg kell írni azokat a programokat, melyek az általánosból kiindulva felismerik az egyedit, és megvédenek ismeretlen vírusoktól is. Elegendő ismeret és tapasztalat áll rendelkezésre a vírusok általános elvi leírásához. Birtokában vagyunk a módszereknek is, melyekkel ez a tudás a számítógép számára is megfogalmazható. Mindössze az ipar részéről hiányzik a szándék, az akarat, és legfőképpen az érdek, melyet azzal kendőznek, hogy nem írható ilyen program, vagy ha írható lenne, hibásan működne, és sok ártalmatlan programot is vírusnak nyilvánítana. Jó, ebből elég volt. Érthető gondolom. Most már, hogy miért félre kell elejteni a vírusírtót, mert nem akaríthatok meg. Megint vesznek. Állandóan vesznek, meg itt már kimondjuk a vírusok, és nem jön gyógyszer. Hol az injekció? Injekció? A vírusoktól nem kell félni, a vakcina már kezemben van. Whatever happened to Boogie Woogie? Az emberszabású robot fejlesztése vár a Japán. Egy erősen öregedő társadalomban egyre nagyobb probléma az idős emberek ápolása, gondozása. Különösen igaz ez Japánra. Ezért nagyon nagy erőkkel japán tudósok emberszabású robotokat fejlesztenek, melyek megoldanák ezt a problémát. Japánban az emberszabású robotfejlesztés több évtizedes múltra tekint vissza. Az emberszabású robotfejlesztés két nagy kihívása a mesterséges intelligencia megteremtése, illetve a robot emberszabású mivoltának biztosítása. A mesterséges intelligencia problémakörébe tartozik az alakfelismerés, A hangfelismerés. egyáltalán a tárgyaknak a felismerése. Honnan tudja meg a robot, hogy ez a piros labda az egy piros labda vagy egy kiskutya? Honnan ismeri meg a robot gazdájának a hangját? Hogy fogja a robot a gazda által elmondott mondatokat megérteni, és azokat utasításképpen végrehajtani? A másik nagy problémakör a robotok emberszabásúvá tétele. Például olyan egyszerű műveletek, mint az egyensúlyozás, az egyenesen járás, vagy akár, hogyha felborítanak minket, felállunk, embereknek nagyon egyszerű, míg a robotoknak ez óriási problémát okoz. Gépeket építünk. Gépeink nagyon egyszerűek, de utasításaink nélkül nem működnek. Az utasításokat nekünk kell formába önteni, nekünk kell megfogalmazni ahhoz, hogy a gépek működni tudjanak. Egy gép azt és csak azt képes végrehajtani, amire utasítva van.
Tudatunkat, melyről nem tudjuk, hogy hogyan működik, modellezni kell ahhoz, hogy egy számítógép számára átadható legyen és reprodukálható legyen. De hogyan modellezzük azt, amelyről nem tudjuk, hogy hogy működik? A robotok, mesterséges intelligencia, a hétköznapi ember óriási csapdába esett, amikor ezekkel a fogalmakkal találkozik, hiszen leginkább a japán és távol-keleti mesterséges macskák és kutyákra gondolunk, vagy pedig a futószalag melletti rabszolgamunkásokat helyettesítő különböző egyszerű vagy akár autóépítőgépekre. Valójában tökéletesen más dologról van szó, hiszen mint minden ilyen technikai fejlesztési dologban, valahogy az emberi tökéletesség megtalálása rejtekezik. Gondoljunk az alkimisták homunculus kísérleteire, vagy akár dr. Frankenstein szörnyére, igazából az istenkeresés, az ember istené válása rejtekezik eme mögött. Az egész robotikát, a robot fejlődéstan körüllengi egy negatív utopisztikus világ. Gondoljunk csak a Matrix, a Terminátor és a szárnyas fejvadász filmekre, amikor az ember ellen fordulnak a gépek, és lassan az ember körülvevő tudományos és egyéb fejlesztések megeszik az alkotóját. ...2010-re jósolják a körülbelül egy hűlő szintjére tartó robot megjelenését, 2020-ra megjelenik egy kvázi majom agyának fejlettségével rendelkező robotgeneráció, 2030 az az átütés, amikor a robotok már gondolkodni is tudnak, ekkor már megjelennek a klasszikus értelemben vett androidok. 2040-ben a robotok önmagukat tudják reprodukálni, kvázi előáll egy önmegújító robotgeneráció, melyeket az emberektől elég nehezen lehet elkülöníteni, hiszen gondolkodási, értelmi funkcióik nagyjából lefedik az emberi tudásbázist. 2050-ben pedig valójában ezekben a negatív utópiákban is elképzelt gépi, digitális világuralomra fognak törni.